Elhunyt a magyar operakultúra egyik legfényesebb csillaga, Moldován Stefánia. Erdélyben született. A család 1944-ben költözött át Magyarországra. Mint elmesélte, egész kiskorától kezdve folyamatosan énekelt és szépen zongorázott is. Ez utóbbi tárgyból ment felvételizni a Zeneakadémiára, ám egy véletlen folytán, a portás rossz emeletre küldte, énekesnek vették fel. Miután a felvételi bizottság hosszasan skáláztatta, a fiatal lány naívan kérdezte meg, tessék mondani, zongora felvételén nem kell zongorázni? Szegeden a Bohém élet Mimijével debütált, amelyet a következő 7 évad során újabb és újabb főszerepek követtek. Noha később Budapesten elsősorban Verdi és Puccini műveiben foglalkoztatták, a szegedi évek során számos német szerepet is megformált, köztük a Bolygó hollandi szentáját, a Fidelio Leonoráját, vagy a Budapesten akkor már évtizedek óta mellőzött Weber opera, a Bűvös vadász Agátáját. Az operaházban, mint a Fidelio Leonorája debütált 1959-ben egy beugrással. Ferencsik János dirigált, Simándi József énekelte Florestánt, Székely Mihály pedig Rokkót. Az operaházban tagként 25 éven át egészen 1986-os nyugdíjba vonulásáig énekelt. Szerepköre elsősorban Verdi és Puccini lírai és drámai szoprán szerepeire terjedt ki, énekelte a Trubadur és a Végzett Hatalma Leonoráját, Violettát, Desdemonát, a Don Carlos Erzsébetét. Puccini hősnői közül nem kevesebb, mint 12-t szólaltatott meg Moldován Stefánia. 25 éves operaházi jubileumán egyik legkedvesebb szerepét Melindát alakította, azt a szerepet, melyet több mint 100 alkalommal énekelt a legendás bánk Simándi József oldalán. Sokszor vendégszerepelt külföldön, ahol eredeti nyelven olaszul, németül énekelt. Angyalföld és Újlipótváros, ahol 40 éven át élt, díszpolgárává is választotta, de nem kerülték el az állami kitüntetések sem, Liszt-díjas, érdemes művész. A Magyar Állami Operaház és a Halhatatlanok Társaságának örökös tagja. Az utóbbi időben visszavonultan élt, életének 82. évében érte a halál.